Boing, boing, boing. Van! Szevasztos kacok! Oda vannak a csajok most a játszótéren, úgyhogy koffé. Szóval most gyorsan akkor felporszívózok, feltörlök, próbálom ide felrakni a szúnyoghálót ide az ajtóra, mert már olyan jó idő van, hogy látjátok, most már balkon is tudunk lenni, szóval tegnap voltunk a Városligetben, ugye? Kimentünk a csajokkal. Úgyhogy ez jó volt, kis kózi, elmentünk pancsolni. Csajci nagyon élvezte, hogy végre Bubu így bele tudott ugrani a vízbe, mint annak a rendje. Bemutatom nektek gyors az epret. A mézbogyót. Ugye itt is van Pesten is mézbogyó. Ezek boreális típusúak. Láskacok, menjünk, kezdjük el a napot. Már elkezdtük, csak most még jobban kezdjük el a napot. Porszívózunk, felmosunk, szúnyoghálót szerelünk. Fel van porszívózva, úgyhogy most menjünk feltörölgetni. Na, menjünk, szereljük fel a szúnyoghálót. Repes szúnyogháló. Évek óta megvan. És ezt egyébként hogy kell majd, hogy itt egy a manuál. Két oldalú stripek vannak hozzá, plusz szög, besz. Kezdjük felül, igaz? Mindig felül kezdjük. Ez az alja. Ez valószínűleg az alja. Valamicskét feszesebbre csinálni. Jap. Ez ilyen tartósnak tűnik. Láskacok, ennyi volt itt a szerelés, úgyhogy most elpihennék kicsit, amíg a csajszik haza nem érnek, aztán játszok egy kicsit, még nem tudom mivel, és lehet kipróbálni az új Heroes, úgyhogy utána meg megyünk ki játszóra. A Peace addig is. Elindultunk, játszottam egy kicsit a Heroes-zal, ezzel a Golden Era-val, bejátok, patika lett, úgyhogy most megyünk Babival sétálni egy kicsit. Kacok, rendeltem Alzáról egy ilyen powerbankot, mindjárt mutatom nektek kamerához. Tehát egy ilyen kis picike, ilyen mini. Alig 26 mm, 2,5 cm széles, vagyis mély, 79 magas, 42 hosszú, vagy a tudja tökre, mint csak 112 g-os, 5000 mAh-es. Billie Jean, bárna. Jaj, meg akartam nézni a KFC-t, hogy mit kérjek. Köföcö, teljes kínálat. Mit vegyünk, mit kérjünk? Ilyen double az nem kell most. Mystery Burger, Kentucky Gold Grander. Hát lehet, hogy egy ilyen szokit. Menjünk a csákat etetni, vagy menjünk a játszira? Hápi? Oksi.
Atya! Te! Brum-brumozni akarsz? Pam-baram-baram, pam-baram-baram, tandara-ra-ra-ra-ra. Boing, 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 boing. Megnézzük a hápikat. Ott van két nagy kacsa. Ott egy nagy, meg egy... Még egy nagy. Nagy. Aha. Vak, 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 vak. Egy galamb. Édes? Nézd meg, hogy ide jön. Ó, elmentek. Nincs itt. Hova szaladsz te? Dobja, puszi, cica. Igen. Köszönjük szépen. Tolni akarja. Tolod? Idegenek Én azt hittem, hogy neki kellemetlen, hogy viszont. Neki? Ő nem. Ő nagyon szociális. Sőt, ő szeret is barátkozni. 2 éves lesz a nyáron, igen. Hova szaladsz? A roller. Hát majd azt is kap már a jövő héten, mert nagyon szereti a rollert. Gyere, Bam. fussak. Futi, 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 futi! Gyorsak vagy. Azt a... Aha. Minden jót! Elmentek. Sziasztok ismét! Hm? Tessék, cica, kedvet kaptál? Vaj, de mész! Ő is 2 éves kor körül? 2 lesz, igen. Aha. Majd jövő hónapban. Akkor spring. Igen, ti is? Június 22. Ő június 13. Igen. Van, van! Ő nem akar váltott lábbal valamiért. Csak így párossal? Csak amikor nagyon gyorsan megy, akkor megy ilyen páros lábbal. Abszolút nem értem. Nem menjünk, cica, átmenjünk a kutyafutihoz? Megcsaplak? Nagyon sokat beszél. Néha be nem áll. A szája, szóval. Hát érted is, amit mond? Nem. Na jó, oké. Tetszik neki, hogy nagyjából hasonlottan. Találta, hogy nézem és követheti. Igen. Meg Hanna szereti, hogyha így együtt motorozhat valakivel, szóval. Hát ugyanez. Kuckucka. Várj egy kicsit. Mehetsz. De jobb oldalt. De... Kicseréljük a kis pelládat. Jó? Jövök itt majdnem fél liter folyadékot, jó, hogy pisilsz annyit. Sétálsz addig? Baba. Baba, aha. Kicsi baba. Kacsót kérhetek? De a másik kis kezed? Úgy. Még kell rá zokni, meg kis Szandi Bandi, jó? Csücs le addig. Még egyszer. Kérek egy jobb lábat. Köszi. Bocs, ez a bal. Kész vagy. Úgy.
Hogy mondod? Ez a sok szöszmösz. Fí! Ott mindenhol is szöszmösz van. Cicus? Szerinted ide jöttek a kiskacsák? Na hát ezért voltunk ott egy kicsit arra még. Hallod a kis cuki hangukat? Hát csak dobok nekik egy kis hábit. Iszik, aha. Nézd, hogy lebukkadt érte. Na skacok, ennyi a vlog mára. Ha tetszett, iratkozzatok föl, komment, like, peace, szevasztok!